Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves kollégák, szeretnék pár szót szólni arról a gyűjteményi környezetről, amely Főegyház megyei levéltárat körül ölelik Kalocsán. Ahogy Andor is említette, 3 helyszíne van ennek a gyűjteménynek. A levéltár, a kincstár, amit a múzeumot jelent, és a könyvtár. A Főegyház megyei gyűjteményeket 2000-ben alapította dr. Bábel Balázs érsek úr. Nagyon sok változást jelentette az életünkben, gyakorlatilag ezek az intézmények korábban önállóan működtek. Kis intézményekről van szó, minimális létszámú személyi ellátottsággal működtünk és működünk most is. A gyűjtemények megalapítása, gyűjteményvezető kinevezésével gyakorlatilag hatékonyabbá tette a szakmai munkát, nagyon tudjuk egymás munkáját segíteni. Szakember ellátottságunk is olyan, hogy az egyik részletben van például, aki digitalizál, aki a levéltári iratokat feldolgozza, a kincstárban van múzeum és a könyvtár, és tehát nagyon hatékonyan tudunk együtt dolgozni. És természetesen ez olyan prózai, mindennapos feladatokban is segítséget jelent, amikor például kiállítást építünk és nehezebb dolgokat kell mozgatni, akkor jól jönnek a más részletben dolgozó férfi kollégák is az ilyen nehezebb tárgyak mozgatásánál. A szakmaiságon túl az eszközeik felhasználását, az eszközbeszerzést is nagyban segítette a gyűjteménynek a létrehozása, hatékonyabban ki tudjuk használni azt, amit van, és a beszerzéseket is sokkal irányítottabban tudjuk megtenni. Mindezeken túl olyan gyümölcse is vannak a gyűjteményi létnek, hogyha például egy tematikus időszaki kiállítást rendezünk, ilyenekre minden évben sor kerül az Érseki Kincstárban, illetve a Főszékesegyházi Könyvtárban, akkor használjuk egymás anyagát, tehát színesítjük azt a képet, amit egy-egy részleg amúgy is tudnak nyújtani, levéltári források, illetve a könyvtári anyagnak a bevonásával. Mindez néha láncreakciókat is elindíthat. Például 2012-ben volt egy időszaki kiállítás az Érseki Kincstárnak. Otthon a palotában főpapi enterőrök a 18-19. század fordulójára címmel rendeztünk kiállítást, és a kiállítás előkészítése során egy olyan forrás került a kezünkbe teljesen váratlanul, Patacsics Ádám érsek hagyatékából, egy 1984-es inventárium, német nyelvű forrásról van szó. A káptalani levéltárban őrződött ez meg, amire azt lehet mondani, hogy egyedülálló forrása a Kalocsi érseki palota építés történetének, hiszen maga az épület középső tövének a keleti szárny Patacsics Ádám érsek idejében épült föl. Ebből az inventáriumból a helységbeosztásokból elkezdve a berendezési, a lakberendezés történetes nagyon fontos információkat nyertünk, és aztán, amikor lebontuk a kiállítást, sajnáltuk ezt a forrást elrejteni újra a levéltári raktárak mélyére. A levéltár pályázott, és a Nemzeti Kulturális Alap támogatásával idén ez a forráskiadvány meg fog jelenni. A kiállításokon túl pályázati lehetőségeink is sokkal kedvezőbbek, sokkal színesebb dolgokat tudunk nyújtani egy elnyert pályázati forrás címén. Ilyen volt például a Főegyház megyei levéltár által beadott támokos pályázat, ami a gyűjteményekre épült, és egy nagyon színes tematikus foglalkozás sorozatot indított el a gyűjteményekben. Levéltári óra, múzeumi óra, illetve könyvtári órák kerültek megrendezésre, és családfa kutató szakkörök, mindezeknek pedig az Érseki Kincstár rendezvényterme biztosította a helyszínt, mert hogy rendezvényteremmel csak a múzeum rendelkezik, tehát bármelyik más gyűjteményi rész olyan rendezvényt szeretne tartani, ahol akár vetítéses előadásokra kerül sor, akár egyáltalán nagyobb hallgatóságot kell leültetni, akkor ez az Érseki Kincstár épületében történik meg. Tehát azt gondolom, hogy ez a gyűjteményi lét, ez meghatározza a mindennapjainkat, és hatékonyabbá teszi a szakmai munkát, és olyan lehetőségeket teremtett a gyűjteményi részek számára, ami enélkül nem lett volna lehetséges.